Ahogy Frankó Ágnesről mondtam az imént, rapid randi szervező. Én nára ugyatok, én le vagyok maradva. Mi az, hogy rapid randi? És hogy lehet azt szervezni? Hát sejtem, hogy mi az, hogy rapid randi, de remélem nem az, amire gondolok. Rapid randi nyugaton speed dating név alatt fut, lehet, hogy így már hallottál róla. Nem. Mert hogy ez nem magyar találmány, mi is Párizsból hoztuk az ötletet magunkkal. Férjemmel Párizsban éltünk, és akkor kezdett Párizsba begyűrűzni ez a speed dating, ez a gyors, hatékony ismerkedési mód, és hazahoztuk Magyarországra. Annyira sikeres lett, hogy most már 2003 óta szervezünk, már is mondom. Ez azt jelenti, hogy a film az egy kicsit ki volt karikírozva, tehát ez nem egy kultúrházban zajlik, hanem egy hangulatos kávézóban. 7 asztal van, az asztalok mögé leül 7 lány, interneten lehet egyébként bejelentkezni hozzánk, nem szülünk semmilyen módon, tehát nem nézzük, hogy valaki szőke, barna, fekete, vagy milyen az iskolai végzettsége, tehát abszolút random módon 7 lány beül az asztalok mögé, és megérkezik a 7 úr is hozzá. És páronként 7 percük van arra, hogy minél jobban megismerjék egymást. Azért jó ez, mert saját maga valóját adja. Tehát nincsen... Tehát